És még egy fontos dolog. Ha van ilyen ember az életedben, vagy esetleg találkozol ilyen emberrel, akivel ilyen nagyon mély kötődést éltek meg, akivel mindjárt annyira jó beszélgetni, és olyan klassz, és borzasztó szimpatikusak vagytok egymásnak, és tényleg csillognak a szemek, amikor ugye együtt vagytok, akkor kérlek benneteket, hogy ezeket a kapcsolatokat ne dobáljátok el hülyeség miatt. Tehát csak azért, mert nem mertek lépni, vagy csak azért, mert túl ijesztőnek tűnik ez a nagy összhang. Tehát, hogy értsétek meg, hogy ez a fajta kapcsolódás, ez annyira egyedi, és pótolhatatlan, és értékes a te életedbe, hogy igyekezzetek inkább, minél inkább megtartani, és legyetek bátrak, vágjatok bele, tegyétek meg a szükséges lépéseket, ne hagyjátok veszni ezeket a kapcsolatokat, mert higgyétek el, hogy ezek olyanok, mint a gyémánt a vízbe, hogy lehet, hogy ki kell halászni, lehet, hogy küzdeni kell érte, lehet, hogy tenni kell érte, de nincs ennél értékesebb kapcsolat. Úgyhogy igyekezzetek, és harcoljatok érte, és mentsétek meg, hogyha lehet. Köszi. Sziasztok!